Elmaradnak a rendezvények, a civil szervezetek mindennapjaira is hatással van a koronavírus járvány. Április 22-e a Föld napja, a környezetvédelem fontosságára hívják fel a figyelmet. Átadták a Moson-Magyaróvár környezetvédelméért díjat, Ballainé Kovalszky Éva vehette át a kitüntetést. Köszöntöm Önöket, a Moson-Magyaróvári Városi Televízió híradóját látják. Megváltoztatta a Moson-Magyaróvári civil életet is a koronavírus járvány terjedése. Március közepétől kezdve rendezvényeket, programokat kellett lemondaniuk, azonban tovább dolgoznak azok a szervezetek, amelyek adománygyűjtéssel, támogatásokkal foglalkoznak. A március 15-i magyaróvári emlékhelyek koszorúzása volt az utolsó esemény a Moson-Magyaróvári Civil Szövetség életében a járványhelyzet súlyosbodása előtt. Azóta szinte az összes programot, rendezvényt le kellett mondaniuk. Megváltoztatta a Moson-Magyaróvári civil életet is a koronavírus járvány. A működés szempontjából is problémákkal küzdenek a civil szervezetek. Most van a közgyűlési időszak. Elvileg május 31-ig kell minden civil szervezetnek a közgyűlését lebonyolítani, és mi, mint civil szövetség elhalasztottuk a küldött gyűlésünket, hiszen március végén terveztük azt megtartani, de nem tudtuk. Sok civil szervezet ezt nem tudta megtartani, ezért próbálják a gyűlést online formában lebonyolítani, melynek előkészületei jelenleg is zajlanak. Nagy Sándor elmondta, a küldött gyűlés megtartása fontos a civil szervezeteknek, hiszen az előző év közhasznúsági jelentését május 31-ig fel kell tölteniük a civil névjegyzéket kezelő bíróság.hu oldalra, valamint a tisztújítást is le kell bonyolítani. Problémát jelent továbbá az is, hogy az önkormányzati pályázati alapokról még nem született döntés. A civil szervezetek általában támogatásból élnek, központi támogatásból, önkormányzati támogatásból. Na most én kaptam egy hírt információt, hogy a ezévi önkormányzati pályázati alapoknak a döntéseit a polgármester úr felfüggesztette, tehát egyelőre még pénz ebből nem lesz, és bizonytalan, hogy mikor indulhat meg a szerződéskötés, ha egyáltalán megindulhat a szerződéskötés. Nagy Sándor elmondta, a Moson-Magyaróvári Kulturális Egyesület a járványhelyzetre való tekintettel elhalasztotta a jubileumi 30. Moson megye színjátszó találkozót is, melyet a tervek szerint új időpontban, október 10-én és 11-én rendeznek meg. 50 éve emlékeznek meg a világ számos pontján a Föld napjáról, míg Magyarország 1990-ben csatlakozott a kezdeményezéshez. A Föld napjának legfontosabb feladata, hogy különböző akciókkal, kezdeményezésekkel felhívják az emberek figyelmét a Föld természeti környezetének megóvására. Egy UNESCO konferencián 1969-ben vetette fel először John McConnell a Föld napja ötletét. Elsőként aztán egy évvel később, 1970. március 21-én a tavasz első napján rendeztek ehhez kapcsolódó megmozdulást. Ezt követően Dennis Hayes, amerikai hallgató, április 22-én elindította a Föld napja hálózatot, aminek elsődleges célja a Föld védelme. A Nemzetközi Naphoz Magyarország 1990-ben csatlakozott, mára már 175 országban ünneplik április 22-én évről évre a Föld napját. Az idei évben kiemelt téma a biológiai sokféleség megőrzése. Az emberiség sajnos a túlterjeszkedésével, túlfogyasztásával agyonnyomja a világot, és sajnos Földünk tényleg az utolsó perceit éli. És ez az a nap, amikor akciókkal, rendezvényekkel próbálják felhívni az emberiség figyelmét, hogy állj és ne tovább. A Föld napjának legfontosabb célja, hogy felhívják a figyelmet a kék bolygó természeti környezetének megóvására. A környezetszennyezés napjainkban sajnos mindenkit érint. Az elmúlt években kezdtek ismét kiemelt figyelmet fordítani a szemléletváltásra, aminek elsődleges lépése a környezettudatos nevelés. Az elmúlt évtizedekben hatalmas technikai fejlődések mentek végbe, ezekkel együtt pedig az emberi igények is megnőttek. A környezetvédők nem győzik hangsúlyozni, ezeket a technikai dolgokat felelősséggel kell használni, az embernek pedig a Föld és a természet részesének kell lennie, nem pedig kizsákmányolójának. Személyes véleményem szerint az egyik legellentmondásosabb dolgok közé tartozik
a környezetvédelem, mert bárkinek feltennék ezt a kérdést, senki nem áll ezt tanál, hogy ő szándékosan környezetet akar szennyezni, és ennek ellenére mégis csak megteszik, mert rákényszerítik az érdekei, a lehetőségei, a körülményei, a figyelmetlensége, a tudatlansága. A Szigetközi Természetvédelmi Egyesület 2006-ban jött létre. Elsődleges feladata a Szigetköz és a Lajta vidékeinek természeti és környezeti értékeinek védelme, a leromló állapotú természeti területek rehabilitációjának elősegítése. Mindezek mellett nagy hangsúlyt fektetnek a földtulajdonosokkal közös munkára, a természetbarát gazdálkodás és a környezettudatos oktatás támogatására, a minőségi természet kímélő ökoturizmus fejlesztésére, szervezésére. Természetesen a SZITE folyamatosan végzi munkáját, különböző programokat, kezdeményezéseket valósítanak meg. A közös szlovák-magyar nemzeti park kialakításának a megvalósíthatósági tanulmányát készítettük el Szigetköz Csalló közterületére. A Szigetköz Csalló köz, Dunaár tér, mellékágrendszer rehabilitációjának a megalapozása, hulladékmentesítése zajlott, a SZITE napok úgynevezett továbbképzés a szigetközi településekben, ahol tudományos előadások segítségével hívjuk fel a figyelmet a környezet és a természet védelmére. Az idén 30 éves Föld napjának egyik jelmondata, kimondta, hogy nem tudod megváltoztatni a világot. A környezetvédők mindig hangsúlyozzák, a globális dolgok is kiindulhatnak apró, személyes lépésekből, ezért fontos, hogy mindenki odafigyeljen saját környezetére, igyekezzen úgy élni, hogy a legkisebb mértékben szennyezze a környezetet. A Föld napján, április 22-én Moson-Magyaróvár önkormányzata is átadta a Moson-Magyaróvár környezetvédelméért díjat. Idén szűk körben Ballainé Kowalski Éva környezeti nevelő, a Szigetközi Természetvédelmi Egyesület vezetőségi tagja részére a környezettudatos szemléletformálás területén több évtizeden át magas színvonalon, nagy hivatástudattal, a felnövekvő generációk érdekében végzett aktív, példaértékű, kiemelkedő tevékenységéért vehette át a díjat. Ilyen jellegű elismeréssel nem egy személy, hanem egy egész szervezet tevékenysége kerül előtérbe, és kollégáim szakmai segítése és az aktív közreműködése nélkül az én munkám sem lett volna ilyen eredményes. Több intézkedéssel is segítik a fiatalokat a felvételinél, a szakképzésben, a diplomaszerzésben, a nyelvvizsgában és a diákhiteleknél, mondta el Sanda Tamás, az Innovációs és Technológiai Minisztérium államtitkára a szerda délelőtt tartott sajtótájékoztatón. Az eseményen elhangzott, napokon belül elérhetővé válik az ügyintézés funkció a felvi.hu oldalon, aminek segítségével ellenőrizhetik, módosíthatják, pótolhatják adataikat a jelentkezők, július 9-éig pedig egyszer módosíthatnak jelentkezésük sorrendjén is. Az iskolai szakképzésben a komplex szakmai vizsgák írásbeli részét az írásbeli érettségi vizsgák után, a gyakorlati vizsgákat pedig még májusban tartják meg. Szóbeli vizsgák ebben a képzési formában sem lesznek, tájékoztatott az MTI. Röviden a csütörtöki időjárásról, marad a napos, száraz idő, csapadékra továbbra sem kell számítani. Mérséklődik a légmozgás, napközben 20 fokig melegszik a levegő. Kedves nézőink, most a Székely Konyha című főzőműsor következik, ezután a hashtag érettségi újabb részét nézhetik meg. Friss hírekkel legközelebb csütörtökön 19 órakor várjuk majd Önöket. Viszontlátásra!